ide tesz. Nézd csak, itt van a tiéd. Jó, ott csinálhatod. Figyelj csak, kicsit, de azt nem azt. Ezt a prézlit így rálátod? Nézd, anya megfordítja. Fogd meg a prézlit, és így tedd rá a pusira. Fogd meg a prézlit, úgy, tedd rá a pusira, úgy. Neked a másik kezeddel kéne csinálni, mert az az ügyesebb. Úgy. Jó? Fordíts meg emesse a husit. Jó, oké, ez megvan. De most már nem mancsolunk Úgy, majdnem jó. Hát ott ügyesen megcsináltuk. Segítek, cica, jó? Gyere, együtt földökjük. Hoppá. Azaz. Igen, ez a trükk. Ati, nem, ha kiszórod a pénzit, cica, akkor mi bepanírozunk. Ati, teszem bele a husit, Attila. Igen, beleteszem a husit. Ide bele, úgy. Gyere, te kapsz egy másik husit. Tojásozni, jó? Tessék, tojásozni. Na gyere. Nem a husit, a prézlit. Nézd, itt fogd meg a prézlit, és azt szórjad. Azt. Úgy bizony. Rászórjuk a prézlit a husira, jó? Rászórjuk a prézlit a husira. Ezt meg is fordítom. Ügyeskedj. Na.